kívánok már Kézasasszony? Jó napot! Hát tetszik lenni a szülés után, fiatalasszony? Jaj, hát csöppet fáradt vagyok. Hát de amúgy jól vagyok. Ja. Teje van-e? Van. Honnan? Hát ahogy megszültem, jött a tej. 4 kiló. 50 dekával született nekem a csöppi anyomnak. Jaj, de gyönyörűség! Jaj, majd mindjárt jön mert jön az uram haza, az, hogy legyen nekünk szép, neki csinálsítottam ki magamat. Szia, drágám! Jaj, de szépen a fiam ki! Jaj! Boldog új évet, drága! Jaj, köszönöm neked is! Itt a muszáj volt, nem tudtam, mit lenne a baba születésekor. Jaj! Nagyon hiányoztatok, olyan szép, hogy hiak a baba! Azt adtad nekem, hogy beszéltük, hány kiló van lét? 4 kiló 50. Ja, az jó, akkor egészséges, nincs semmi baja. De látom, hogy már ki van festve. Jaj, hát neked festettem Jaj, ki, de hogy szép szép ki. legyen. Ja, tudtam, hogy én hoztam a babának sok minden, gyere, ilyen kedveső. Baba fésült, hoztam a babának szépen. Jaj, hogy fogom a fésülni a hajacskáját? Én hoztam neki fülpucolót. Jaj, de jó. Jó lesz a Kipucolom fogarra. a fogat. Én adtam neki kis mackókát, harmat. Jaj, de csöcsök. Gondolom, hogy legyen mivel aludni neki, tudod? Tudom. Harmat hoztam neki. Jobban. Szépek. Szépek. Kupából. Ha, honnan most, tudod, jó. Hoztam az 50 eurót, ez is jó, mint a semmi. Hát jobb, mint a semmi. Baba teát vettem neki, tudod, ne fogna hasát. Majd csinálok. Baba olaját. Asszonynak is. Ez a izés, tudod még, ez a jó, mi vagy, hogy ilyet ezt a izét. Aha, tudom. Baba sampon, az Avon, 3 az egyben, ez nagyon jó a baboknak. Igen. Nem tiszt. Én egy cumlit is hoztam neki. Jaj, de szép. Szép, ez így. É, Ja, tud inni, szokjam ki. Na, ezen lett a baba szíve. Hú, szétszakadtam. Jó. Rendesen Mama, összevágtam. ide egész úton ittam. Megittam peskőt, már csak egy csupán az ajába, megjártod, de hé. Húzd le. Jaj, Ki letört a fogát? Hogy fogja ma meg a beéletemet le? Nincsen papa, elvitte a Mikulás bácsi. Jaj, szapjam ki a húsot. Félj tőlem, ne? Jaj, drágam, ne félj apától. Nem csúnya apád, nem bak. Jaj, szapjam ki az arcáját. Meg Gézás asszony, nem fogja élni? Nem, mi vagy ilyen szép? Hát, neked csinosítottam ki magamat. Megkaptad a drágam. mama után a pénzt? Már megkaptam. Hát a mediátorod is van. Hogy is? A polgármester Jenő adta nekem. Itten el akartam mosogatni, látom. de melegítem róla a vizet, de nem nagyon akar enni a kandallal. Az jó. Annak örülök, hogy ma jobban nézel ki. Látom, már van új ízeid is. Van új kötelem is, sejtettem fel. Na, ma jól nézzünk ki legalább halázéknak, hogy kisegítette. Hát igen. Engemet is egy ember csinálta meg a háján, mondta, hogy legyek így. Én nem tudom mivel, talán cement feltettájam. Azt mondtad, nincs, jó lesz a cement. Jó, az. De én nem tudom. Ja, jó vagyunk így, nem érdekelni fogok. Hát igen. Szopjam ki a húsát, nagyon szép. Márkízás asszony, köszönjük, hogy eljött, meglátogatott, mindenkinek nagyon boldog új évet, kellemes ünnepeket kívánunk, meg karácsonyt is, de már volt, de nem baj. Táncolunk, gyere várj, tedd le aludni egy cseppet, táncolunk. Muszáj megörökíteni. Muszáj. Hopp. Hopp,